Sziasztok, én Eszter vagyok. Sziasztok, én Odi. Sötét a kép. Menjünk át oda nálad. Szerintem. Én hozom inkább a pokorra. Te meg ott Okay. Believe what the nigga. Bitch is smart as fuck. Akkor csak itt teszek egy pakom. Leszarom. Azt hittem összeállítál sok minden. Na mindegy. Oda van érem, professz. Na most kezdjük a videót. Na. Sziasztok. Sziasztok, én Eszter vagyok. Sziasztok, én Nani vagyok. És ez itt a cukorkihívás. Cukorkihívás, amiket nem szeretünk. Igen. Szóval valamelyiket nem kóstoltuk meg, de azért kezdjük az. Szóval van 5 cukor, és a közül kell egy szart kiválasztani. Itt van. Itt van ez. El kell felezni. Ezt még nem is ettem. Én nem. Na, Hát, ez ilyen... Ja, és készítettünk elő. 3 kólát. Igen, amit kiborítottam. Igen, 3, 2, 1. Olyan nézem, amit felószarnak. Nem. Ezt már ettem. Ez a Mikkel Komcsuki. Igen. Finomabb volt. Nézzétek majd meg azt. Majd a hardcore víz csak és víz. A következő a második. Ez a Minikkel. Igen. Szerint csak 2. Cukor legyen, cukor legyen. Valami finom, nem tudom. Cukor legyen. Olyan minden van, mint a lófának. Az olyan rákos. Most már kávés. Most már kávés, ha. Szóval 2. Társulnak. Úristen. Igen. Várjál. Miért az enyém a tőle? Én fogom eltörni ezt. Rágós, mi? Te finom. Nem, ez karamella. Karamella is. Szerintem ez szar. 3, 2, 1. Az ilyen kávés. Szerintem ez ilyen kávés. De ez nagyon finom volt. Na, következzen ez. Én kibontom. Kár. Ó, ez is ugyanolyan. Olyan. Várjál, sokak valamit. Na? Ja, itt van nálam még egy. Tényleg még egy hat. Ez ilyen gumicukor. Elfelejtettem. Gumicukor. Én a gumicukor. Él a csomó. Még jobb illatú, mint az előző. Ilyen pálika illata van. Ugye? 3, 2, ez. Az finom. Olyan, mint a sportszelep. Olyan, mint a sportszelep.
Na, jön meg a nagy gubasz. Te Jézus rá vagy. Na. What? Nekem is olyan. What a job van. Lássátok? Adjuk meg elsőnek szerintem a sárga részét. Töltsd szét te is. What? Az olyan, mint a segynek. Vagy olyan, mint egy nem... Kocsonya. Ja. Na, 3, 2, 1. Banán üzű. Majd következzen a következő. Tusz jól mennek. Olyan, mint a kocsonya. Nekem ez ízlik. A banános az jó volt. Mikor a hold felkel, Ennyit megy. te tőle még violán, Ennyit megy. csak a babám volt, mert a nézését. Na meg a jár. Gyurika Mó. Él a papír. Na, Már ennyire lett volna a videónknak. Sziasztok! Sziasztok!